A szilvás gombócról beszélek, és ezt fölveszem. Hát ez egy röhely. Kerti szaletni megjegyzésem. Ferenc Jóska emögül a fa mögül vadászott. Ez a rézi. Mint egy Isten. Teljesen. Ferenc József is megirigyelhetné. Remek. Fürgén, ügyesen. Hát, ez ilyen. Aztán meg ilyen. No. Ez akkor a híres gödöllői kétágú fa. Csak ez fenyő. És már egy hónapja felújítják. És azt mondta az őr a bejárat, hogy nem fogom megérni, mire ez kész lesz. A színpad a Turai kastély parkjában. Pompás. Kezi csokron. %-ban, 70-et adta 2005-ben vissza. Magánszemélyeknek. És mit akart itt egy indiai vajon? Hát ő neki jó terve volt. Akkor vette meg ő ezt a pallasztól, mikor ugye a pallaszt sokat rontott az épületen, a pincén, az egész épületen lentről. Ez a Pallas, ez a kiadó? Pallas lapkiadó. Lapkiadó. Azt kérte, és akkor a falakoni vezetői eladták neki. Jelképes összegíró formában. Mert megígért, hogy eredeti állapotból helyre fogja állítani, majd íróknak, költőknek ideális pihenőhely lesz, majd biztos ihletet kaptak volna szép jó írásokra. És csak rontott az épületen, és akkor a műemlékvédelem kötelezte, hogy állítsa helyre, amit elrontott, ha már tényleg nem újít föl, és eladta egy indiainak. De akkor lett volna Magyarországon a világkiállítás, amit lefújtak. A TSZ elkezdett csinálni, hogy a TSZ területén volt.
A kastélyt Ybl tervezte, ezt a magtárat, hát ebben nem vagyok biztos.